we have a sort of difficult theme for discussion tonight. Egy kicsit nehéz a téma, az elbeszélés témája ma este. You want to hear about the unknown origins of the Vedic knowledge. A védikus tudás ismeretlen forrásairól akartok hallani. This is a very complicated subject because the study of ancient India has been tied up with British colonialism. Ez egy elég összetett kérdés, mert az ősi India tanulmányozása egybe kapcsolódott a brit gyarmatosítással. Often what is history changes according to who's in control. És a történelem az gyakran változik az szerint, hogy ki a hatalom éppen. Just like, for example, you all know that the events in Hungary in 1956 have changed in interpretation according to who's in power. Mint például mindannyian tudjátok, hogy az 1956-os eseményeknek az értelmezése is megváltozott, az szerint, hogy ki van éppen hatalmon. Before 1990 or so, the events of 1956 here were taught to you as being a counter-revolution against a just and equitable regime. 1990-es évek előtt úgy tanították, hogy az 56-os események az egy ellenforradalom volt egy igazságos és egyenlő rendszer ellen. Now, I've been told there's been a great rush to rewrite school books, textbooks, and present the events of 1956 as the glorious revolution. És most pedig azt hallottam, hogy nagy sietve átírják a tankönyveket, hogy úgy mutassák be ezeket az eseményeket, mint a dicsőséges magyar forradalmat. So you can understand that according to who's in control, history becomes shaped and formulated. Ezért megérthetjük, hogy az szerint, hogy ki az irányító, úgy van alakítva, vagy megfogalmazva a történelem. The problem with understanding ancient India and its ancient knowledge is that when the British took control of India around 1800, you can say, roughly, they quickly realized that in order to subdue India, the people's faith in Vedic knowledge had to be destroyed. Itt a probléma azzal kezdődött, hogy amikor az 1800-as évek körül az angolok gyarmatosították Indiát, akkor megértették, hogy azért, hogy ténylegesen átvehessék a hatalmat, meg kell semmisíteni az emberek hitét. You see, first, when Europeans discovered India and its ancient knowledge, there was a big rush of enthusiasm, especially in Germany. Amikor először az európaiak felfedezték Indiát és a kultúráját, akkor nagyon nagy lelkes roham volt, főleg Németországban. The Germans led the way in love of anything Indian, anything in Sanskrit, anything to do with the Vedas. És a németek voltak messze a vezetők mindenben, ami Indiához, a szanszkrit nyelvhez vagy a védákhoz kapcsolódott. Then the French followed. Utána követték őket a franciák. And to a little bit extent the British. És egy kis idő múltán pedig az angolok. But then around the beginning of the 1800s, things changed very quickly. De utána az 1800-as évek eleje körül nagyon gyorsan megváltoztak a dolgok. What happened? Mi történt? The British consolidated their control over India, and they didn't want people thinking that India had a glorious past. Az angolok megszilárdították az uralmukat Indiában, és nem akarták azt, hogy az emberek azt gondolják, hogy Indiának dicsőséges a múltja. Particularly once the evangelists from England started going to India, they wanted it to be well known that they were going to save a very backwards people who were lost in superstition. És főleg amikor az evangélikusok elmentek Angliából Indiába, akkor azt akarták, hogy az emberek megértsék, hogy ők most egy nagyon elmaradott népet megmentenek, akik el vannak veszve a babonákban. And for the British commercial interests, they wanted to make it known that they were coming with civilization to a backwards people. They were not exploiting, they were helping out people who were
very depraved. És a gazdasági érdek pedig azt kívánta meg, hogy úgy állítsák be, mintha ők most megmentenék, lehetőséget adnának egy elmaradott népnek, azzal, hogy ezt a fejlett gazdaságot és ipart behozzák, és nem pedig, hogy úgy lássák, hogy kizsákmányolják őket. Just like I have my friends and devotees in Russia have read me many, quite a few Russian-produced history books of Europe. And there it is stated in these books before 1990 that the Russians were in Hungary to help the people find their way to glorious socialism. Nekem van sok barátom, és megkértem őket, hogy olvassanak fel nekem az orosz történelem tankönyvekből, amik még a 90-es évek előtt írottak, és ott is úgy volt leírva, hogy az oroszok igazából segítették Magyarországot, hogy fejlődjenek a kommunizmus felé. And there had to be many Russian soldiers in Hungary to protect Hungary from the enemies of socialism. És sok orosz katonának kellett Magyarországon lennie azért, hogy megvédje Magyarországot a szocializmus ellenségeitől. So this is the same excuse that the British had for controlling India. Ugyanez volt az érvelésük az angoloknak is, amikor Indiát kontrollálni akarták. It's not the commerce, it's not imperialism. We want to help the people by introducing civilization to them. Szóval nem a kereskedelemről vagy a tőkés kizsákmányolásról van szó, hanem segíteni akarunk ezen a népen, úgyhogy bemutatjuk nekik a civilizációt. And in order to help the people, we have to show them the truth that their ancient texts are all mythology, they're all foolish and full of absurd superstitions. És ahhoz, hogy segítsünk ezen a népen, meg kell nekik magyarázni, hogy az ő egész mitológiájuk tele van mesékkel és mindenféle babonákkal, tévhiedelmekkel. You may be shocked to know that the first and most well-known Indologist, Max Muller, was paid by the British government purposely to produce histories of India which showed that the people were very backwards and their literature was totally superstitious. Lehet, hogy meglepetésként fog hangzani, de az első ismert indológus, Max Müller, őt külön fizette az angol kormány azért, hogy olyan történelmi könyveket írjon India történelméről, ami úgy mutatja be, hogy India nagyon elmaradott volt. He said that if I want to do the best thing for India, I will not go there as a missionary, but I will go there as an intellectual and show them how all their literatures are just produced of a depraved mind. So in that way the people will lose faith in their spiritual leaders. Azt mondta, hogy ha a legjobbat akarom Indiának, akkor nem úgy fogok Indiába menni, mint egy misszionárius, hanem úgy, mint egy értelmiségi, és el fogom nekik magyarázni, hogy az ő irodalmuk azok mind egy eltorzult elmének a szülötte, és ezért félrevezeti őket. Now, even today, in popular books on India meant for non-specialists, you'll find that Max Muller is quoted. És még manapság is az olyan népszerű könyvekben, amik Indiáról szólnak, és nem a szakemberekhez szólnak, de nagyon gyakran azt fogjuk találni, hogy Max Müllerre hivatkoznak. What did he do? He assigned a very recent date for the origin of all Vedic knowledge. És mit tett ő? Az egész védikus tudás eredetét elég késői időpontra tette. And this work of his has remained intact even until today. És az ilyen jellegű munkáját még ma is érvényesnek tekintik. Now you know Oxford University is one of the preeminent universities of the world. És tudjátok bizonyára, hogy az Oxfordi Egyetem az egyik legtekintélyesebb egyetem a világon. Why was their Sanskrit department established? És miért alapítottak ott meg egy szanszkrit tanszéket? In order to gather together scholars who would ridicule the Vedic literature so that people would accept Christianity. Azért, hogy összegyűjtsék a tudósokat, akik nevetségesé fogják tenni a védikus irodalmat, annak érdekében, hogy az emberek elfogadják a kereszténységet. There was a military officer named Colonel Bowden who established the Bowden Chair of Sanskrit at Oxford University. Volt egy ilyen Bowden nevű
katonai tábornok, aki ott egy külön szanszkrit tanszéket hozott létre Oxfordban. And he endowed it with money, including for giving prizes to the best ridicules of the Vedic knowledge. És még egy csomó pénzt is belefektetett, külön díjakat osztott ki azoknak, akik a legjobban nevetségesé tudták tenni a védikus tudást. So all these attitudes affect the study of India even until today. És mindez a hozzáállás még manapság is befolyásolja az Indiát tanulmányozókat. And then you have the problem that so much of Vedic knowledge seems extraordinarily fantastic to the Western mindset. És utána ott van az a probléma is, hogy a védikus tudás jelentős része annyira rendkívüli módon különlegesnek tűnik a nyugati gondolkodás számára. Vedic knowledge is extraterrestrial. It talks about life on other planets. A védikus tudás földön kívüli más bolygókon élő lényekről is beszél. It talks about mystic powers far beyond what our technology can do today. Misztikus képességekről is beszél, amik messze meghaladják azt, amire manapság a technológia képes. And also the Vedic texts insist that intelligent human beings have been on this planet for millions of years. És a védikus szövegek azt is alátámasztják, hogy intelligens élőlények sok millió éven keresztül itt voltak ezen a földön. And that the current version of humanity occupying the earth now is very depraved in potency and ability. És az emberiségnek a mai változata, akik most a földet benépesítik, nagyon hiány vannak a képességeknek és a lehetőségeknek. So, when the original Indic scholars from England encountered these kind of things in the Sanskrit language, they were just horrified because everyone knew that the British were superior. Amikor az eredeti indológusok ezekkel a dolgokkal találkoztak a szanszkrit szövegekben, akkor megdöbbentek, mert mindenki tudta, hogy az angolok a legmagasabb rendűek. So what you have seen is a 200-year process of ridiculing Vedic knowledge either in a very gross way or in a very subtle way. Szóval amit láttunk, hogy 200 éven keresztül nevetségessé tették a védikus irodalmat, vagy nagyon durva módon, vagy finoman módon. In the 1800s, it was done in a very gross way with evangelical and colonial motives. Az 1800-as években ezt nagyon durva módon tették, evangelizációs és gyarmatosítási szándékkal. You'll find things stated by British scholars of India that the Indians are dogs, their books are trash, the people's lives are ruled by superstition. Olyan kijelentéseket is fogunk találni az indológusoknak a művei között, hogy az indiaiak olyanok, mint a kutyák, és a könyveik az olyan, mint a szemét, és babonák vezérlik őket. And all the blame should be put on their spiritual leaders for pushing on this kind of degraded knowledge. És mindezért a lelki vezetőiket kell hibáztatni, akik erőltetik ezt a fajta védikus tudást. The British quickly realized that if they were going to subdue India, they had to destroy the people's faith in the Brahmanas, the spiritual intellectual class. Az angolok hamar rájöttek, hogyha át akarják venni az uralmat Indiában, akkor el kell pusztítani az embereknek a hitét a brámanákban, az értelmiségiekben. Now, in the 20th century, it's become much more subtle than that. A 20. században ez sokkal finomabbá vált, ez a dolog. And that subtlety continues until today. És ez a finom hozzáállás, ez manapság is jelen van. Now, no scholars will say that the Vedic knowledge is depraved and full of bizarre superstitions. Most egy tudós sem fogja azt mondani, hogy a védikus tudás az helytelen és tele van elképzelhetetlen babonákkal. Instead, they say, what an extraordinary imagination the Hindus have. Most ehelyett azt mondják, hogy milyen rendkívüli képzelőerővel bírnak a hinduk. Such creativity that far surpasses the Western mind. Ekkora kreativitásuk van, ami messze túlhaladja a nyugati elmét. In being able to visualize so many artistic things. Hogy olyan sok művészi dolognak a létezését tudják elképzelni. Such wonderful legends stir our hearts.
milyen csodálatos legendák vannak, amik így magával ragadják az ember szívét. Surely, although the West is far advanced in technological development, the West needs the help of Vedic knowledge for stimulating the creative parts of the imagination. És nyilvánvalóan bár a nyugat az sokkal fejlettebb a technológiai szempontból, de szüksége van a keleti embereknek erre a csodálatos képzelő erejére, hogy a kreativitásukat növeljék. So still, the same message is there. It is legend, it is imagination. Még mindig ugyanaz a végkövetkeztetés, hogy ez legenda és képzelődés. Now I'm going to discuss something that many are not aware of, how so many things considered mythology in different parts of the world have turned out to be true. Most pedig egy olyan dologról fogok beszélni, amiről lehet, hogy nem sokan tudnak. Az, hogy olyan sok dolog, amit a világ különböző részei mitológiának tartanak, hogyan lehet mégis valóság. If you know anything about science, you understand that what is considered scientific fact today, tomorrow can easily be fable. Hogyha valaki valamennyire ismeri a tudományt, akkor tudja, hogy egy olyan dolog, amit ma tudományos ténynek tekintenek, holnapra könnyen kiderülhet róla, hogy csak képzelődés. Similarly, in history, what is considered fable sometimes turns out to be fact. És a történelemben pedig fordítva történik, hogy néha valami, amiről azt gondolják, hogy csak egy mese, kiderül, hogy valóság. First, let us briefly discuss biblical scholarship in the Middle East. Először beszéljünk röviden a bibliai tudósokról közel-keleten. Often, academic research just dismisses any of the accounts in the Bible as being complete legend. Nagyon gyakran a kutatók, a tudósok azt mondják, hogy minden leírás, ami a Bibliában van, az is csak képzelődés, vagy pedig mese. However, modern excavations have confirmed that some of the people, places, and events in the Bible actually happened. De a modern ásatások és kutatások bebizonyították, hogy a Bibliában leírt helyek és személyek közül egyesek tényleg valóságosak voltak. For example, you know, the book of Exodus talks about the Israelis fleeing. Például az Exodus, az első könyv az Ószövetségben arról beszél, hogy a zsidó nép kivonult Izraelből. And there's a city named Ramses mentioned in the book of Exodus. És ebben a könyvben van egy Ramszesz nevű város említve. Well, some years ago this city was discovered. És néhány évvel ezelőtt ténylegesen felfedezték ezt a várost. And ancient records were discovered describing how slaves fled from Ramses into the Sinai desert. És megtalálták a korabeli krónikákat, feljegyzéseket is, amik arról szólnak, hogy a szolgák hogyan menekültek Ramszesz elől a sínai sivatagba. So this doesn't mean that there's corroboration now for everything that the Bible describes, even Exodus. Persze ez nem azt jelenti, hogy minden, ami a Bibliában le van írva, az úgy igaz, még a kivándorlás is. But it does show you that things that were considered completely to be legend do turn out to have some fact. De legalább azt bebizonyítja, hogy azok a dolgok, amikről teljes mértékben azt gondolták, hogy legenda, azokról kiderül, hogy van valami tény bennük. Those of you who know something about Greek history know about the city of Troy mentioned in Homer's Iliad and Odyssey. Azok, akik ismerik a ógörög történelmet, azok tudják, hogy Homérosznak az Iliászában és Odüsszeiájában van említve egy Trója nevű város. That city was always considered a myth until 1873, when an archaeologist indeed discovered Troy. És ezt a várost is mitológiainak tartották egészen addig, amíg 1873-ban egy régész felfedezte ennek a városnak a maradványait. In Mesopotamia there was a city supposedly called Ur, which also was considered myth until in the beginning of the 20th century a British archaeologist discovered it. És a Mezopotámiában is feltételezve volt egy Ur nevű városnak a létezése, amit szintén mítosznak gondoltak, amíg a 20. század elején fel nem fedezte egy angol régész. What you may start to see is there's a pattern of things that
seem to be far beyond the current understanding, which later can turn out to be true. És itt látjuk, hogy egy olyan fajta megértést fejlesztettünk ki, hogy sok dolog, amiről azt gondoltuk, hogy csak legenda, később kiderül róluk, hogy valóságosak. I'll tell you an amusing example that happened in Denmark 3 years ago, right near the world-famous Viking Ship Museum. Fogok mondani egy szórakoztató példát, ami Dániában történt, a híres Viking hajómúzeum közelében. In the Viking literature, there was these descriptions of 114-foot long ships, and everyone just considered this has to be mythology, such huge ships. A viking irodalomban le van írva, hogy 114 láb hosszú hajóik voltak, amit mindenki mitológiának tartott, mert túl nagyok voltak a hajók. No one could believe that the Vikings had such huge boats. Senki nem tudta elhinni, hogy a vikingeknek ilyen nagyméretű hajóik voltak. But 3 years ago in Denmark, they were dredging the harbor to make it deeper. De 3 évvel ezelőtt Dániában éppen mélyítették a kikötőt. And then, ironically, right in front of the world-famous Viking Ship Museum, they pulled up one of these huge Viking boats, which were supposed to be mythological. És ugye ironikusan pontosan az történt, hogy ezelőtt a híres Viking hajó múzeum előtt emeltek ki a tengernek a fenekéről egy ilyen nagyméretű viking hajót, amiről azt gondolták, hogy ez csak elképzelés. What about the Vedic tradition? És akkor mi van a védikus hagyománnyal? If you read Srimad Bhagavatam, if you read the Rig Veda, you'll find mention of the Saraswati River. Hogyha elolvasod a Srimad Bhagavatamot, elolvasod a Rig Vedát, akkor ott említve van a Saraswati folyó. But if you go to India today, you won't find any Saraswati River. De ha elmész Indiába, akkor nem fogsz semmilyen Saraswati folyóra bukkanni. The Bhagavatam describes how great sages like Vidura and Maitreya talked on the banks of the Saraswati. És a Bhagavatam is leírja, hogy nagy bölcsek, mint Vidura és Maitreya a Saraswati partján beszélgettek. Both the Bhagavatam and the Mahabharata talk about how Lord Balaram went on pilgrimage, beginning from the Saraswati at the ocean, going all the way up into the Himalaya mountains. És a Mahabharata és a Bhagavatam is leírja, hogy Úr Balaram Zarándokutra ment, és a Saraswati folyónak a tengerbe ömlésénél kezdte el a Zarándok útját, és egészen fölment a Himalájákhoz. If you go to India today, you'll just find a tiny little river which is known as the Saraswati. Hogyha ma elmész Indiába, akkor csak egy nagyon kicsi folyót fogsz találni, amit Saraswatinak neveznek. You won't find anything like the Saraswati described in the Vedic knowledge, which is said to go all the way from the Himalaya mountains down to just north of Mumbai. Semmit nem fogsz hasonlót találni Indiában, mint ami le van írva a védákban, hogy ez a Saraswati folyó egészen a Himalájától Bombay városáig folyt. The Rig Veda describes that the Saraswati at some points was 12 miles wide. És a Rig Veda leírja, hogy a Saraswatinak volt olyan szakasza, ahol 12 mérföld széles volt. You don't see any river in India like that now. Manapság semmilyen folyót nem látunk Indiában, ami ekkora. So for so many centuries, Indologists said, here's another point that shows the Vedic literature is myth. És olyan sok évszázadon keresztül az indológusok azt mondták, hogy itt van egy másik pont, ami bebizonyítja, hogy a védikus irodalom az mitológia. Of course, those you who read Srimad Bhagavatam, you just accept, yes, there's river Saraswati. Persze azok, akik a Srimad Bhagavatamot olvassák, azok csak elfogadják, hogy igen, létezik a Saraswati folyó. Maybe you didn't know that if you go to India now, you won't find it. Lehet, hogy nem tudtátok, hogy ha elmentek Indiába most, akkor nem találjátok meg. So many pious Hindus in India, in order to make adjustment for this, they said, oh, it must be flowing underground. That's what the Shastra is referring to. És ezért sok jámbor hindu azt mondta, hogy akkor biztos a föld alatt folyik ez a folyó, és erre utalnak a sásztrák. Because the pious Hindus didn't want to doubt their scriptures. Mert a jámbor hinduk nem akartak vitatkozni a szentírásaikkal. What would you all say if you knew before I told you that
there's no Saraswati River in India now as described in Bhagavatam, Mahabharata, Rig Veda. Ti mit mondanátok, hogyha tudtátok volna, hogy nem létezik ez a Saraswati folyó Indiában, amit a Simad Bhagavatam, Mahabharata vagy a Rig Veda leír? Maybe some of you will become doubtful. Lehet, hogy egyesek elkezdenek kételkedni. Oh, this Krishna consciousness is nice, but I don't know. There's many strange things. Szép ez a Krishna tudat, de nem tudom, sok furcsa dolog van azért. Maybe I've gotten myself into a strange sect. Lehet, hogy valami furcsa szektába keveredtem bele. Now what has happened recently? És most mi történt nem régen? By using satellites, scientists have uncovered a huge river which flows from the Himalayas to the sea, exactly where the Vedic scriptures say the Saraswati River is. A műholdak segítségével kiderítették a tudósok, hogy ténylegesen van egy hatalmas folyó, ami a föld alatt folyik a Himalájától kezdve egészen a tengerig, pontosan ott, ahol a védikus írás leírja. They had to find it by using satellite and then archaeologists on the ground. And as a team working together, they plotted the Saraswati River as described in the Vedic knowledge. És műholdak segítségével keresték meg a helyét, utána pedig régészek ásatásokat végeztek, és így tudták bemérni, hogy hol található ez a Saraswati folyó, pontosan ott, ahol a védikus tudás is leírja. And indeed, they found that the river was at some points 12 miles wide. És tényleg azt találták, hogy ez a folyó bizonyos pontjain 12 mérföld széles volt. So now what is the big debate? És akkor most mi a nagy vita? When did the river dry up? Hogy mikor szárad ki a folyó? Why is that important? Miért fontos ez? Because if the river dried up very recently, let's say 1000 BC, then you could say, like the modern scholars say, that the Vedic literature is very recent. Mert hogyha ez a folyó nemrég szárad ki, mondjuk Krisztus előtt 1000 környékén, akkor azt lehet mondani, hogy ténylegesen a védikus irodalom nem olyan ősi, mint ahogy a tudósok is állítják. The Vedic knowledge talks about the Saraswati River, but the Saraswati River was around until recently, maybe 1000 BC. So, okay, it's like we always said. Vedic knowledge is very recent because the Saraswati River only recently dried up. És a védikus írások beszámolnak a Saraswati folyóról, de hogyha az nem régiben szárad ki, akkor azt jelenti, hogy a védikus irodalom se olyan régi, mert a folyó nem olyan régen szárad ki. That's how modern scholars of India, they try to say. Így próbálják magyarázni India modern tudósai. But if the river can be shown to have dried up in, say, 3000 BC, that means in some way Vedic knowledge had to be existing before that river that dried up in 3000 BC. De hogyha mondjuk ez a folyó Krisztus előtt 3000-ben szárad ki, akkor lehet azt mondani, hogy a védikus irodalom az ennél régebbi, mert beszámol ennek a folyónak a létezéséről. So now the battle has changed. First the battle was no Saraswati River exists. Most megváltozott a harcnak a tétje, először az volt a tét, hogy nincs is Saraswati folyó. It's all mythology, all Hindu legend. Az egész mitológia az csak legenda. Now, okay, the Saraswati River exists. Most pedig az az álláspont, hogy létezik a Saraswati folyó. But it dried up recently, therefore the Vedic knowledge is recent. They're just talking about a river that was present until 1000 BC, so there's nothing ancient about Vedic knowledge. De nem olyan régen szárad ki a folyó, ezért egy olyan folyóról van szó, ami Krisztus előtt 1000-ben is még megvolt, tehát akkor a védikus irodalom nem olyan régi, mint amilyennek mondják, és akkor így igaz a feltételezésünk, hogy ez nem is ősi dolog. But many archaeologists are saying, it looks to us like this river dried up in 3000 BC. De nagyon sok régész azt mondja, hogy úgy néz ki, azt mutatják a vizsgálatok, hogy Krisztus előtt 3000-ben szárad ki ez a folyó. And that means probably the Vedic knowledge had to be around at least 4000 BC for the books to be talking about the full Saraswati River flowing 12 miles wide.
akkor ezeknek az írásoknak legalább Krisztus előtt 4000-ben kellett keletkezniük, ahhoz, hogy beszámolhassanak erről a Sarasvati folyóról, amelyik 12 mérföld szélesen folyt. So these are some of the battles that are characterizing the study of ancient India right now. Ezek az egyes viták, amik az ősi India tanulmányozásában jelen vannak most. Again and again, you see things that have been considered myth turn out to be for real. Ismét azt látjuk, hogy olyan dolgok, amiket mítosznak tekintettek, azokról kiderül, hogy valóság. When scholars talk about the history of Vedic knowledge, they are not talking about Srimad Bhagavatam. Amikor a tudósok a védikus tudásnak a történetéről beszélnek, akkor nem a Srimad Bhagavatamot Let's see. említik. How many here have read something of Srimad Bhagavatam? Can you raise your hand? Olvastak a Srimad Bhagavatamból valamennyit. Fel tudják tenni a kezüket? So, when you talk to a typical professor of Indic studies, they'll separate the Rig Veda, the four Vedas, from the Puranas. Hogyha egy tipikus indológussal beszélünk, akkor ő el fogja különíteni a 4 védát, a Rig Védát és a többit a puránáktól. Because the language is different. The kind of Sanskrit is very different. Mert a két műnek a nyelvezete másfajta szanszkrittal vannak írva. Of course, the Vedic teachers of India do not accept this. Persze India védikus tanítói nem fogadják ezt el. They will teach you that the Puranas are elaborations of the four Vedas. Hanem azt tanítják, hogy a puránák azok a 4 védának a magyarázatai. But modern scholars have built a firm stone wall between, like the Rig Veda and the Srimad Bhagavatam. De a modern tudósok egy nagyon szilárd kőfalat építettek a Rig Véda és a Srimad Bhagavatam között. This attitude, once again, goes back to the British. Ez a hozzáállás szintén a britektől eredeztethető. They saw that actually the most popular Vedic text in India was the Srimad Bhagavatam, known also as the Bhagavat Purana. Ők látták, hogy a legnépszerűbb védikus szöveg Indiában a Srimad Bhagavatam volt, amit Bhagavata Puránaként is ismernek. So they decided we have to smash any belief in the Srimad Bhagavatam, and in that way we can get rid of the most popular spiritual attachment in India. És akkor úgy döntöttek, hogy meg kell szabadulnunk, vagy meg kell győznünk az embereket, hogy ne higgyenek a Srimad Bhagavatamnak, és így meg tudjuk semmisíteni a legnépszerűbb hiedelmet Indiában. In this way they began telling the world that the real Vedic knowledge is the Rig Veda, Atharva Veda, Yajur Veda, Sama Veda, but not these Puranas. És így azt kezdték mondani a világnak, hogy a valódi védikus tudás az a Rig Véda, a Száma Véda, Atharva Véda, Yajur Véda, és nem a puránákban van. Because the four Vedas seem much more subdued, and there are not so many fantastic things as the Puranas have. Mert a 4 véda az sokkal visszafogottabbnak tűnik, és nincs benne annyi fantasztikus dolog, mint a puránákban. When they would read like the Rig Veda, they would say that it's just talking about the northwestern corner of India. És amikor például a Rig Védát olvasták, akkor azt mondták, hogy ez csak Indiának az északnyugati sarkáról beszél. These personalities like Indra and Vishnu, they're tribal chieftains in the northwestern corner of India. És azok a személyiségek, mint Indra és Vishnu, ők törzsi vezetők voltak India észak-nyugati részében. But they couldn't say that when they turned to Srimad Bhagavatam. De nem tudták ezt mondani, amikor a Srimad Bhagavatamot Because tanulmányozták. there's no way you can avoid the extraterrestrial scope of Srimad Bhagavatam. De semmilyen módon nem lehet figyelmen kívül hagyni azt, hogy a Srimad Bhagavatam más bolygóknak a létezését is számon tartja. So the British scholars said, just see, this scripture is completely outrageous. Anyone can see that. És akkor azt mondták az angol tudósok, hogy tessék megnézni, hogy ez az írás teljesen megbotránkoztató, bárki láthatja. It's clearly talking about life on other planets. It's clearly talking about people with extraordinary powers. There's no doubt it is a work of superstition. Nyilvánvalóan beszél földön kívüli életről és rendkívüli képességekkel rendelkező személyekről, tehát kétségtelenül ez csak valami babona. So then they developed a very interesting
theory. És akkor nagyon érdekes elméletet fejlesztettek ki. They said around the time that Christ appeared in this world, the power of the Rig-Vedic Brahmanas in India was fading. Azt mondták, hogy abban az időben, amikor Krisztus megjelent ebben a világban, a Rigvédát követő brámanáknak az ereje kezdett csökkenni. So the Brahmanas had to come up with a new popular religion to capture the people. És ezért a brámanáknak egy új népszerű vallással kellett előhozakodniuk, hogy meg tudják tartani a követőiket. Some of the people were into Vishnu, some were into Shiva, some were into Brahma. Egyes emberek Vishnu imádatához ragaszkodtak, mások Indráihoz, Shiváihoz, Brahmáihoz. There was even a Vasudev cult and a Govinda cult. Még Vasudev kultusz és Govinda kultusz is volt. So the Brahmanas were very tricky. A brámanák nagyon trükkösek voltak. They decided to manufacture a literature that pulled all these gods into one shastra. És ezért kifejlesztettek egy olyan szentírást, amelyik ezt az összes istent egy szentírásba belerakta. In this way the Brahmanas could appeal to everyone and increase their following. Így a brámanák mindenkinek a támogatását meg tudták nyerni. So around the time of Christ, the Brahmanas in India put together this super shastra called Srimad Bhagavatam to capture the whole market of gods. Ezért Krisztus ideje körül a brámanák megírták ezt a szuper szentírást, a Srimad Bhagavatamot, amelyikben az egész minden istennek a piacát átvették. In this way the Brahmanas could keep their grip on the people's minds. Így a brámanák tudták kontrollálni az emberek elméjét. If you go to any bookstore and get a book about India and purchase a book for about India meant for the general population, you will find this. Hogyha elmész egy könyvesboltba és veszel egy könyvet Indiáról, ami nem tudósoknak szól, hanem laikusok számára, akkor mindezeket az elméleteket meg fogod találni. It'll say the real Vedas are like the Rig Veda, Atharva Veda, and the Puranas are just a recent concoction made by the Brahmanas to keep their popularity. Azt fogják mondani, hogy a valódi védák az a Rig Veda és a másik három, és a puránákat pedig később írták csak a brámanák azért, hogy növeljék a népszerűségüket. And the Puranas contain such wild exaggerations because the Brahmanas were being very creative to capture the people's minds. És ezért a puránák nagyon vad túlzásokat tartalmaznak, azért, mert a brámanák nagyon kreatívak voltak, hogy hogyan tudják az embereknek az elméjét megragadni. Now, the funny thing is that actually scholars don't think this. És a vicces dolog az, hogy a tudósok valójában nem gondolják ezt. But they don't tell you that. De nem mondják meg nektek. They don't accept this version that the Brahmanas made a new sect. Nem fogadják el ezt az elméletet, hogy a brámanák egy új szektát hoztak létre. These notions are coming from the British days in India, but it has not been corrected. Ezek a megjegyzések a brit gyarmatosítás idejéből származnak, és azóta nem javították őket ki. So any undergraduate student at the university will study these kind of things and think this is the fact that Bhagavatam is a recent sect. És ezért minden kezdő tanuló az egyetemen ezeket a dolgokat fogja tanulni, és azt fogja gondolni, hogy ez a Bhagavatam ez egy későbbi szektának a terméke. But actually the specialists, the academic specialists in Puranas, which are very few, don't believe this. De a puránáknak a tudományos szakértői, akik közül nincs túl sok, nem hisznek ebben. There are very few Purana specialists in the world because the Puranas are so vast. Nagyon kevés purána specialista van ebben a világban, mert a puránák annyira nagy kiterjedésűek. If you go to universities, you'll find most of the professors are specialists in the Rig Veda or the Atharva Veda or the Upanishads. They don't touch the Puranas. Hogyha körüljárjátok az egyetemeket a világon, akkor azt fogjátok látni, hogy a legtöbb indológus az a Rig Védában, vagy Atharva Védában, vagy az Upanishadokban jártas, és nem foglalkoznak a puránákkal. So, I subscribe to some internet conferences of scholars talking about Vedic knowledge.
Feliratkoztam néhány internet konferenciára, ahol tudósok a védikus tudásról beszélnek. There was one main conference in which all the main scholars, all the biggest scholars of the world would be discussing on. Volt egy fő konferencia, ahol a világ legnagyobb tudósai beszélgettek egymással. So whenever some question about the Puranas came up, they would all say, everyone knows the Puranas are very recent, Bhagavatam is very recent, and such and such person is the expert. Amikor a Puránákkal kapcsolatos kérdés merült fel, akkor mindig ezek a tudósok azt mondták, hogy hát mindenki tudja, hogy ezek a Puránák és a Bhagavatam azok később keletkezett művek, és ez a tudós, ő a szakértő bennük. They would all say like that. We all know Bhagavatam comes from sometime after the time of Christ. Azt mondták, hogy mindannyian tudjuk, hogy a Bhagavatam valamikor Krisztus után jött létre. But it's not our field specifically. The specialist, one German named Ludo Rocher, he knows all about it. De azt mondták, hogy ez nem a mi szakterületünk, hanem van egy német indológus, és ő mindent tud róla. So I decided to find this Ludo Rocher. Akkor gondoltam, hogy megkeresem ezt a szakértőt. Because all the scholars were saying, yes, Bhagavatam is recent. Anyway, we don't know about it directly, it's not our field, but Ludo Rocher knows, so whatever he says, that's what the truth is. És azért, mert az összes tudós azt mondta, hogy a Bhagavatam sokkal később keletkezett, de nem a mi szakterületünk, hanem ez a Ludo Rocher, ez ért hozzá, és akkor amit ő mond, az a helyes. So when I got a hold of Ludo Rocher's information, I was shocked. Amikor végül rátaláltam Ludo Rocher kutatási eredményeire, akkor megdöbbentem. And then I could see how university studies work on the high levels. És akkor láttam, hogy hogyan működnek az egyetemi kutatások magasabb szinteken. Everything is so specialized that you always point to the other guy. That's his specialty. He knows. Minden annyira szakosodott, hogy mindenki egy másik személyre mutat, hogy ez az ő szakterülete, ő ért hozzá. So I decided to see, what does Ludo Rocher say? He's the world famous expert on Puranas. Everyone surrenders to him. És akkor gondoltam, hogy megtudakolom, hogy mit mond ez a Ludo Rocher, mert ő a világ viszonylatban ő a szakértője a Puránáknak, és mindenki elfogadja őt. Then I was shocked to find out that although everyone refers to him as the world's expert in Puranas, they really don't know what he says. És akkor megdöbbenéssel tapasztaltam, hogy bár mindenki őre hivatkozik, hogy ő a világ szaktekintélye a Puránáknak, de senki nem tudja, hogy mi az, amit ő mond. They just assume he agrees with them. Csak feltételezik, hogy ő egyetért velük. So, what did Ludo Rocher say? És mit mondott Ludo Rocher? The world expert in the Puranas. A Puránák világszakértője. Everyone offers their obeisances to him. Mindenki felajánlja hódolatát neki. He said, anyone who thinks they know how old Srimad Bhagavatam is crazy. Azt mondta, hogy bárki, aki azt gondolja, hogy tudja, hogy milyen régi a Srimad Bhagavatam, az őrült. So there's no way we can figure out the age of any of the Puranas. Azt mondta, hogy nincsen semmiféle módszer, ami alapján meg lehet határozni bármelyik Puránának a korát. And he said one reason why there is not so much research on the Puranas is because it's too much work for the scholars. És azt mondta, hogy az egyik ok, amiért nem sok kutatást végeznek a Puránákkal kapcsolatban, az, hogy túl nagy munka a tudósok számára. They don't have a long enough life to deal with all the Puranas, so they just take the easy way out and avoid the Puranas. Nem elég egy élet ahhoz, hogy az összes Puránával foglalkozzanak, ezért a könnyebbik utat választják és elkerülik őket. So this is the kind of battles you have to put up with if you want to understand the origins of Vedic knowledge. Ilyenfajta küzdelmeket kell megvívni annak, aki megpróbálja megérteni a védikus tudásnak a forrását. Now what about the fantastic things that are mentioned in Bhagavatam? Akkor most beszéljünk azokról a fantasztikus dolgokról, amik a Bhagavatamban említve vannak. You know, life on other planets and flying ships and all sorts of things like that. Tudjátok, hogy le van írva, hogy van élet más bolygókon, és különböző űrhajókról van szó, meg mindenféle hasonló dolgokról. I'll just end by
giving you some surprising scientific information from today, which will make you realize that the Bhagavatam may not be so hard to believe as you might think. És szeretném egy olyan tudományos információval befejezni az előadást, ami egészen modern korból van, és lehet, hogy azt a gondolatot fogja benneteket ébreszteni, hogy esetleg nem is olyan nehéz elfogadni azt, hogy ami a Bhagavatamban le van írva, az valóság lehet. Because despite the best efforts of British colonial scholarship, the Bhagavatam is dealing with issues that are at the heart of today's scientific investigations. Mert az összes brit gyarmatosító indológus erőfeszítései ellenére is a Srimad Bhagavatam olyan témákkal foglalkozik, amik a mai tudományos kutatásnak a szívében vannak. The Bhagavatam teaches you we're not alone in the universe. A Bhagavatam azt tanítja, hogy nem vagyunk egymagunkban az univerzumon belül. It teaches you that you have duties and responsibilities as citizens of a universe packed with diversity. Hanem azt tanítja, hogy vannak felelősségeink és kötelességeink, mint az univerzum polgárainak, ami nagy változatosságot tartalmaz. It takes you for a fascinating tour of the universe, which includes planets of dense physical matter as well as realms of subtle celestial matter. És egy káprázatos utazáson visz körbe az univerzumon, és bemutatja azt, hogy vannak durva fizikai anyagból levő bolygók, és vannak finomabb, ilyen mennyei anyagból levő bolygók is. Of course, ultimately the Bhagavatam leaves the material cosmos completely. Persze végső soron a Bhagavatam teljesen elhagyja az anyagi világot. And it presents a final destination of a non-material realm of pure spiritual consciousness beyond matter, time and space. És bemutatja, hogy van egy nem anyagi hely, ami túl van a téren és az időn, és ott a tiszta tudat uralkodik. Now, in my book I presented information from the most authoritative polls in America and England and France. A könyvemben olyan információt is közlök, ami a leghitelesebbnek elfogadott közvélemény kutatókból származik, Amerikából, Angliából és Franciaországból. They reveal that at least 50% of the population thinks there is such a thing as extraterrestrial life. És ezek a közvélemény kutatások azt mondják, hogy a lakosságnak legalább 50%-a hisz abban, hogy van élet a Földön kívül. And the majority, actually 75% of the people who think there's extraterrestrial life say their governments would never tell them the truth about it. És azok közül, akik hisznek a Földön kívüli életben, 75% azt mondja, hogy a kormányuk az soha nem árulná el nekik ezeket a dolgokat. I'll take just a few examples. Csak néhány példát idézek. In Hungary, you probably heard of this place in New Mexico called Roswell. Biztosan hallottatok már Magyarországon erről a helyről Új-Mexikóban, amit Roswellnek hívnak. Supposedly in 1947, some people say an alien spaceship crashed and there were dead aliens scattered on the ground. Az elbeszélések szemtanúk szerint 1947-ben ott hajótörés szenvedett egy ilyen földön kívüli űrhajó, és meghaltak a földön kívüliek, ott feküdtek a földön. This is the world's most famous UFO event. Ez a világ leghíresebb UFO eseménye. So some people accuse the military of recovering the wreckage and taking it to special military labs to figure out the technology and use it for the American military. Egyesek a hadsereget vonják felelősségre azért, hogy ők szállították el az űrhajó roncsot a különböző katonai laboratóriumokba, hogy ott megvizsgálják és megpróbálják a technológiát megérteni, amit használtak. Now you might think, well, sounds a bit strange, doubtful. És akkor azt gondolhatjuk, hogy ez egy kicsit furcsának, kétségesnek hangzik. A crashed alien spaceship with alien bodies on the ground. Hogy hajótörött földön kívüli űrhajó, és halott földön kívüliek körves körül. And the military recovers the wreckage and the bodies and hides everything. És akkor a hadsereg pedig összeszedi az űrhajó roncsot és a testeket, és mindent eltüntet. You'd be doubtful probably, just like if you would read some of the extraordinary things in the Bhagavatam, you'd think, oh, interesting, but do I have to believe this to be a Hare Krishna?
Lehet, hogy valaki kételkedik, ugyanúgy, mint a Bhagavatamban is olvashatunk ilyen rendkívüli dolgokat, és akkor lehet, hogy felbukkan bennünk a kérdés, hogy ezt mind el kell hinnem ahhoz, hogy Hare Krisnás lehessek. So let me tell you about one famous astronaut named Edgar Mitchell. Hadd beszéljek egy híres csillagászról, akit Edgar Mitchellnek neveznek. Let's hear his qualifications first. Először beszéljünk arról, hogy mi az ő képesítése. You know, to be an astronaut in the USA, you're like a god from heaven. Ez egy űrhajós volt, tehát ahhoz, hogy valaki Amerikában űrhajós legyen, ahhoz, minthogyha az égből alászállt Istennek kéne lennie. You have to be a super athlete in top physical condition. Szuperatlétának kell lennie, aki a legmagasabb, legjobb fizikai kondícióban van. You also have to have a scientific brain. Tudományos elmével is kell rendelkeznie. And of course, you have to have such high military clearance. És természetesen nagyon magas katonai beosztással kell rendelkeznie. So let me read you Edgar Mitchell's academic and governmental credentials. És hadd olvassam el, hogy Edgar Mitchellnek mi volt a tudományos és kormányfokozata. He's a PhD in aeronautics and astronautics from MIT, the premier scientific institution in the world. Az MIT-ben kapott doktori diplomát aeronautikából és astronautikából. He has honorary PhDs from 3 other universities. 3 másik egyetem díszdoktorává is avatták. He has the Presidential Medal of Freedom. És az elnöki szabadságmedált is megkapta. And heaps of other military medals. És egy nagy csomó más katonai kitüntetést. What does he say about Roswell? És ő mit mond Roswellről? You'll believe him. Neki biztos hinni fogtok. You may not believe Shukadev Goswami, but you'll believe him. De lehet, hogy nem hinnétek Shukadev Goswaminak, de neki biztos hinni fogtok. I'll quote you his words. Idézni fogom a szavait. Make no mistake, Roswell happened. Semmi kétség nem lehet felőle, Roswell tényleg megtörtént. I've seen secret government files which show the government knew about it, but decided not to tell the public. Én láttam azokat a titkos kormányiratokat, amelyek arra utaltak, hogy a kormány tudott róla, de nem akarta, hogy a közönség megtudja. He says, the military people I know are tired of keeping it secret, but they are afraid that if the truth actually comes out, the people will panic. Azok a katonai vezetők, akiket ismerek, már fáradtak, hogy titokban tartsák ezt az egészet, de félnek attól, hogyha nyilvánosságra kerül, akkor pánik fog kitörni az emberekben. Now, who is crazy? Most akkor ki az őrült? What are you going to say about that? Erre mit mondanátok? He doesn't know what he's talking about. Nem tudja, hogy miről beszél. He's imagining. Képzelődik. Here you have topmost scientific brain and military hero. Ő a legmagasabb tudományos elme és katonai hős. All right, another example. Másik példa. I'm sure you heard controversies about people who claim they were abducted by aliens. Biztos hallottatok már ellentmondásokat olyan személyekről, akik azt állították magukról, hogy elrabolták őket a földön kívüliek. Sounds very strange, doesn't it? Nagyon furcsán hangzik, nem? Now listen to this. Most ezt hallgassátok meg. There's a professor of psychiatry at Harvard University. Harvard Egyetemen van egy pszichiáter professzor. Another top university in the world. Ez a leghíresebb, legrangosabb egyetem a világon. So he decided to study these people who claim to be abducted by aliens. Úgy döntött, hogy vizsgálat alá veti ezeket a személyeket, akik azt mondták magukról, hogy elrabolták őket a földön kívüliek. Thought it was a complete joke. Gondolta, hogy az egész csak egy vicc. Besides being professor of psychiatry at Harvard University, he also was a winner of the Pulitzer Prize, the #1 literary award in the USA. És amellett, hogy pszichiáter professzor volt, elnyerte a Pulitzer díjat is, ami a legrangosabb irodalmi kitüntetés Amerikában. So he decided he was going to conduct a thorough scientific study of people who claim to be abducted by aliens. És akkor úgy döntött, hogy alapos tudományos vizsgálatnak fogja alávetni ezeket a személyeket, akik azt hangoztatják, hogy elrabolták őket a földön kívüliek. So he used all the clinical techniques of psychiatry. A pszichiátria összes klinikai módszerét bevetette.
And when he finished his study, he came out a changed man. És amikor befejezte a tanulmányát, akkor megváltozott emberként jött elő. He said, extraterrestrials are real. These persons are not lying. Azt mondta, hogy a földön kívüliek valóságosak, ezek a személyek nem hazudnak. He says, human beings are clearly participants in a universe that is swarming with intelligent life forms. Azt mondja, hogy az emberi lények nyilvánvalóan egy olyan univerzumnak a résztvevői, amelyik tel is tele van intelligens életformákkal. Intelligent life forms from which we've cut ourselves off from. Olyan intelligens létformák, amelyektől elvágtuk magunkat. So, this is what Bhagavatam describes, a universe of intelligent living entities filling every planet. Erről beszél a Bhagavatam, hogy ezek az intelligens élőlények az univerzum minden bolygóját betöltik. I tell you these things so you understand what's happening in the world now. Suddenly, the world of Bhagavatam is not so strange anymore. Azért mondom el ezeket a dolgokat, hogy tudjátok, hogy mi történik a világban, hogy a Bhagavatam világa hirtelen már nem is tűnik annyira furcsának. Did you know that the former head of the British Ministry of Defense, Admiral Lord Hill Norton, has come to the conclusion that aliens exist and is demanding the USA to come out with the truth? Tudtátok-e, hogy a volt angol védelmi miniszter, ő is arra a következtetésre jutott, hogy a földön kívüliek léteznek, és azt követeli, hogy az Egyesült Államok tárja fel az igazságot. These things are happening. Ezek a dolgok történnek. So in writing my book about searching for Vedic India, I thought it was important to include all this contemporary information so that people would stop thinking the Bhagavatam is mythology. Amikor írtam ezt a könyvemet, a védikus India utáni kutatás, akkor gondoltam, hogy bele kell foglalni ezt a modern információt is, ami meg fogja akadályozni azt, hogy az emberek azt gondolják, hogy a Bhagavatam az csak mitológia. And many scholars are predicting that this outbreak of the truth about extraterrestrialism will destroy people's faith in governments. És sok tudós azt jósolja, hogy ha tényleg nyilvánosságra kerülnek ezek az információk a földön kívüliekről, akkor az el fogja pusztítani az embereknek a hitét a kormányokban. Because for so many decades, governments have been covering up this information. Mert olyan sok évtizeden keresztül eltitkolták a kormányok ezt az információt. But there's something else that scholars say will be in danger besides governments if extraterrestrial, when the word gets out about extraterrestrialism. De a tudósok azt is mondják, hogy valami más is veszélybe kerül a kormányokba vetett bizalom mellett, hogyha a földön kívüliekkel kapcsolatos információ nyilvánosságra kerül. What will happen to the traditional religions? Mi fog történni a hagyományos vallásokkal? How is your local priest going to cope with all this? Hogy fog ehhez viszonyulni a helyi papod? Just like Christianity, as conventionally known, simply accepts Jesus as the redeemer of human beings on earth. Mint például a kereszténység, ahogy hagyományosan ismerjük, úgy fogadja el Krisztust, hogy a földi emberi lényeknek a megváltója. Probably more than any other religion, Christianity will run into severe doctrinal difficulties. De valószínűleg minden más vallásnál nagyobb mértékben a kereszténység nagyon súlyos filozófiai problémákba fog ütközni. If intelligent life exists on other planets, how does that life fit into the New Testament's plan for salvation? Hogyha más bolygókon is létezik intelligens élet, akkor az hogy illik bele az Új Testamentumnak a tervébe a megváltással kapcsolatban? Did God only give his son for the earth planet? What about the intelligent life on the other planets? Hogy Isten csak a földbolygónak adta a fiát, akkor mi van a többi bolygóval? Does God love the earthlings more than the aliens on the other planets? A földlakókat jobban szereti vajon Isten, mint a többi bolygónak a lakóit? I'll give you some statistics. Fogok néhány statisztikát olvasni. 2 years ago, the London newspaper, the Sunday Times, interviewed 42 bishops of the Church of England. A Sunday Times nevű angol lap 2 évvel ezelőtt 42 angol püspököt megkérdezett.
And 95% of them accept that alien life forms are possible. És 95%-uk elfogadja azt, hogy a földön kívüli élőlények létezése az valóságos lehet. 74% of them think that the alien life forms are intelligent. 74%-uk úgy gondolja, hogy ezek a földön kívüli élőlények intelligensek. And most of them agreed that when any solid evidence of alien life forms comes out, the whole church doctrine is going to have to be overhauled. És a legtöbben egyetértenek azzal, hogyha valamilyen konkrét bizonyíték nyilvánosságra kerül a földön kívüli létformákkal kapcsolatosan, akkor az egész egyháznak a teológiáját át kell vizsgálni. We won't have to do that with Srimad Bhagavatam. De nekünk ezt nem kell megtenni a Srimad Bhagavatammal. So you're on the cutting edge of knowledge. Tehát itt a tudománynak a határmesdjén vagyunk. Now, just last year, the Vatican started to get into this thing because they recognized this could really blow out the whole religious world. És éppen tavaly kezdett ezzel foglalkozni a Vatikán is, mert rájöttek, hogy ez szétrobbanthatja az egész vallásos világot. There is a Monsignor named Corrado Balducci who says he belongs to a Vatican commission researching alien encounters. Van egy vezető pap, aki azt mondta, hogy ő egy olyan bizottságnak a tagja a Vatikánon belül, amelyik a földön kívüli életet kutatja. He's been saying this on television in Italy. Ezt Olaszországban a televízióban nyilatkozta. He says it's his job to devise a way that Catholicism doesn't decline if news of aliens gets out. És azt mondta, hogy az a feladata, hogy kitalálja azt a módszert, hogy ne menjen tönkre a katolicizmus, amikor kiderül a földön kívüliek létezése. So these things are happening. Life is getting very exciting in the world today. Ezek a dolgok történnek, az élet egyre izgalmasabbá válik a világban manapság. And Srimad Bhagavatam puts you right on the cutting edge of the latest advances in knowledge. És a Srimad Bhagavatam pedig a tudomány legújabb fejlődéseinek a határmesdjére helyez bennünket. And how old is Srimad Bhagavatam? És milyen ősi a Srimad Bhagavatam? You see, you have to discriminate between dating the language of the text and dating the knowledge in the text. Különbséget kell tenni a szöveg nyelvezetének a kora és a szövegben rejlő tudáskora között. Because the language that the Bhagavatam has been conveyed in changes, but the knowledge is essentially at core the same. Mert a nyelv, amin a Srimad Bhagavatam át lett adva, az változik, de a tudás, amiről szól az egész, az ugyanaz. The Bhagavatam itself describes that it is a body of information that is passed down for billions of years, and sometimes the wrapping of the knowledge is changed, but the essential core does not change. És a Bhagavatam saját maga is beszámol arról, hogy ez a tudás évmilliókon keresztül lett átadva, és lehet, hogy a megjelenési formája változik, de a belső tartalma nem. And of course, the Bhagavatam tells you that it was only recently written down, about 5,000 years ago. És természetesen a Bhagavatam is beszámol róla, hogy nem olyan régen jegyezték le, körülbelül 5000 éve. Before that, it was handed down in an oral tradition. Azelőtt szóbeli hagyomány formájában terjedt. Now that to some people sounds very shaky, an oral tradition. One person saying to another, things can easily become distorted. Egyes emberek számára ez meglehetősen bizonytalannak tűnik, hogy szájhagyomány útján terjed valami, mert ha az egyik ember elmond valamit egy másiknak, akkor az könnyen megváltozhat. Did you know how the Rig Veda is transmitted from one generation to another? Tudjátok, hogy a Rig Veda hogy lett átadva egyik nemzedékről a másikra? By sound. Hang által. A person has to memorize the entire Rig Veda with the Sanskrit grammar rules and without. In that way it is ensured that they don't lose even a syllable. Az illetőnek meg kell tanulnia az egész Rig Vedát a szanszkrit nyelvtani szabályokkal együtt, és anélkül is, azért, hogy garantálják, hogy egyetlen egy hangot sem fog kihagyni. So even the most anti-Indian scholars in the West of the Rig Veda will admit
that the Rig Veda in this way has been passed down for at least 3,000 years without any change. És ez alapján még a legindia ellenesebb tudósnak is a világ bármelyik részén el kell ismernie, hogy ezzel a módszerrel a Rigvéda legalább 3000 éven keresztül változás nélkül lett átadva. Do you know how incredible that is? Ezt tudjátok, mennyire hihetetlen? The most anti-Indian, anti-antiquity scholars admit that yes, the Rig Veda has been passed down without the slightest change for 3,000 years in an oral tradition. Még a legindia ellenesebb és a legrégiség ellenesebb tudós is alá fogja támasztani, hogy a Rigvéda 3000 éven keresztül szájhagyomány útján változás nélkül lett átadva. So they just say, well, this is just one area in which those Indians excelled. És ők csak azt fogják mondani, hogy ez csak egy terület, amiben ezek az indiaiak kiemelkedőek voltak. Sounds incredible to us, but we have to accept it's a fact. They did it. Hihetetlennek hangzik a számunkra, de el kell, hogy fogadjuk, hogy ez egy tény. Megtették. Now, what do the scholars who are more favorable to India say? Mit mondanak azok a tudósok, akik jó indulatúbbak Indiával szemben? If you can accept that books like the Rig Veda were handed down in an oral tradition for 3,000 years without a change, why can't you accept 6,000 years? Hogyha azt fogják mondani, hogy ha el tudod fogadni, hogy 3000 éven keresztül szájhagyomány útján változás nélkül lett továbbadva a Rigvéda, akkor miért nem tudsz elfogadni 6000 évet? So these are some exciting things that are happening today. Ez néhány izgalmas dolog, ami manapság történik. Please remember that if anyone tells you the Bhagavatam is a recent book, you can quote the world expert Ludo Rocher, who says no one can date Srimad Bhagavatam. They're crazy if they think they can. Kérlek, emlékezzetek arra, hogyha bárki azzal próbál előhozakodni, hogy a Bhagavatam az egy később keletkezett írás, akkor hivatkozhatok a világszak tekintélyre Ludo Rocherre, aki azt mondta, hogy bárki, aki úgy gondolja, hogy meg tudja határozni a puránáknak a korát, az őrült. Just remember, he's not referring to the language, he's referring to the knowledge. Csak emlékezzetek arra, hogy ő nem a nyelvről beszél, hanem a tudással, ami benne van. Because whereas the Rig Veda keeps the same language, the Bhagavatam changes. Mert amíg a Rigvéda megtartja ugyanazt a nyelvet, a Bhagavatam változik. The acharyas make sure the meaning is the same, but they don't worry so much about the syllables of the Sanskrit. Az ácsáriák biztosítják, hogy a jelentés ugyanaz marad, de nem aggódnak annyira a szanszkritnak a betűi miatt. Just like you've all heard, the Bhagavatam has 18,000 verses, right? Mi mindannyian hallottátok, hogy a Bhagavatamon 18,000 vers van. How many have heard that? Hányan tudnak erről? Raise your hand. Tegyétek fel a kezeteket. Have you counted? Hogyan számoljátok meg? Have you counted? You got all the cantos and counted? Volt valaki, aki megszámolta az összeset? No. You have not done. Nem tettétek meg. If you counted, if you take our Bhagavatam and you count all the verses, you will not come out to exactly 18,000. Hogyha fogjátok a mi Bhagavatamunkat és megszámoljátok, akkor nem 18,000 vers fog kijönni. Now before you get doubtful and start to panic, why is that? Mielőtt kétségbe estek és pánikba estek, hogy miért van ez? Because different editions of the Bhagavatam divide the shlokas in different ways. Mert a Bhagavatamnak a különböző kiadásai máshogy osztják fel a slókákat. That's all. Ennyi az egész. The emphasis in Bhagavatam transmission is the purport. A Bhagavatam továbbadásában a hangsúly a magyarázaton van. So in Bhagavad Gita, when Krishna says that the knowledge had become lost due to time and therefore he had to speak it again, he's referring to the purport of Bhagavad Gita. Amikor a Bhagavad Gitában Krishna azt mondja, hogy ez a tudás ez elveszett, és az idő következtében ezért újra el kellett mondani, akkor a Bhagavad Gitának a tudására utal. So this is the difference between Bhagavatam knowledge and Rig Veda knowledge. Ez a különbség a Bhagavatam tudása és a Rigvéda tudása között. What was Rig Veda knowledge used for? Mire használták a Rigvéda tudását? Anyone know? Valaki tudja? Yagyas for satisfying the demigods. Áldozatokat végeztek, hogy elégedetté tegyék a And félisteneket. if you mispronounce one syllable, the yagya would be ineffective.
És hogyha egy hangot nem jól ejtettél ki, akkor nem volt hatása a jagjának. Well, Bhagavatam doesn't have that purpose. A Bhagavatamnak nem ez a célja. The emphasis of the Bhagavatam is on retaining the purity of the purport. A Bhagavatamnak a célja az, hogy a magyarázatnak a tisztaságát megőrizzék. All right, I think that's enough to keep you curious for tonight. Azt hiszem, ez elég volt ahhoz, hogy felkeltse az érdeklődéseteket ma este. I could tell you many things, but it's getting late. Sok dolgot tudnék még mesélni, de kezd késő lenni. Any questions? Valakinek van kérdése? Az a kérdésem, hogy azt mondtál nekem még végén a bakták, hogy anyagi eszközökkel nem lehet egyik bolygóról a másikra átadni, és az amerikaiak nem jártak más bolygókon. Akkor hogy lehet, hogy mégis a Bhagavatam The devotees were explaining that you can't go from one planet to another by material means, but still we hear that the scientists have gone to other planets. So how do we justify the Bhagavatam? This is a long subject. Ez egy hosszú téma. Did the Americans go to the moon or not? Hogy elmentek-e az amerikaiak a Holdra, vagy nem? Probably you're thinking, anyone who thinks they didn't go to the moon must be crazy. Biztos azt gondolod, hogy bárki, aki azt gondolja, hogy nem mentek el a Holdra, az őrült. Did you know that according to polls, 25% of the American public thinks the moon landing was a hoax? Tudjátok-e, hogy a közvélemény kutatás szerint az amerikaiak 25%-a úgy gondolja, hogy csak színjáték volt az egész Holdra szállás. A lot of crazy people. Sok őrült ember van akkor, nem? I don't want to get into that issue at this point. Nem akarok most ebbe a témába belemerülni. I'll just give you a few informations to tickle your intelligence. Csak néhány információt fogok adni, amivel így az intelligenciátokat működésbe hozhatom. Once again, you may find the Bhagavatam on the cutting edge of what's happening today. Megint látjátok, hogy a Bhagavatam a határmesdjén van annak, ami ma történik. The moon hoax thing is a big controversy in the USA and England now. A Holdra szállásnak a kérdése az egy nagy ellentmondás, egy nagy vita most Amerikában és Angliában. It has not gone away. It's like tripling in intensity. Nem múlt el, hanem megháromszorozódott az intenzitása. Last year on prime time television nationwide in the USA, there was a documentary presenting information that the landing was a fake. A tavalyi évben főműsoridőben az amerikai nemzeti televízióban bemutattak egy dokumentumfilmet, ami azt támasztotta alá, hogy az egész Holdra szállás az csalás volt. It was so popular it was shown twice. Annyira népszerű volt, hogy kétszer is bemutatták. Also, last year in the UK, the BBC did a documentary, also with the same purpose. Tavaly Angliában pedig a BBC forgatott egy dokumentumfilmet ugyanezzel a céllal. I'm not going to say this way or that way, but it's enough to make you think, yes? Nem fogom mondani, hogy így van vagy úgy van, de ez eléggé elgondolkodtató, nem? Maybe the Bhagavatam isn't so strange after all. Lehet, hogy végül is nem is annyira furcsa a Bhagavatam. Maybe we should start reading it again. Lehet, hogy újra el kéne olvasni. I'll just tell you one funny thing, and you can judge for yourself. Egy vicces dolgot még elmondok, és akkor eldönthetitek magatoknak. You know all about the controversy about the moon pictures, right? Mindent ismertek a Holdra szállásról készült képeknek az ellentmondásairól, ugye? You've heard it all before. Már mind hallottátok. How many have heard it? Raise your hand. Hányan hallották már? Yes. I heard you had some news conference here in Hungary, and one devotee was making the points that the pictures were a fake, and then some Hungarian expert came and said gave all these scientific reasons why the pictures are real. Hallottam, hogy volt egy ilyen sajtó tájékoztató, ahol volt egy bakta, és bemutatta ezeket a pontokat, hogy miért hamisítványok a képek, és utána volt egy szakértő, egy tudós, aki megpróbálta bebizonyítani, hogy a képek azok valóságosak. Is that what happened? Some of you were present for that? Valaki ott volt ezen az eseményen?
maybe you felt a little discouraged because the expert sounded so expert. Lehet, hogy egy kicsit elbátortalanodtatok, mert ez a szakértő annyira szakértőnek tűnt. And maybe the devotee became a little embarrassed. Lehet, hogy a bakta egy kicsit zavarba jött. Okay, on the nationwide American broadcast, prime time, what did they show? Mit mutattak ebben az amerikai televízió műsorban, főműsor időben? You know how the astronauts who landed on the moon, they had a camera attached to their chest and they took the pictures, right? Ezeknek az űrhajósoknak, akik leszálltak a Holdra, a mellkasukra volt szerelve egy fényképezőgép, és azzal fényképeztek. Yes, right? Így van? Remember, they had this camera attached to their chest and they took the pictures. Emlékeztek, hogy ott volt a mellkasukra rögzítve a kamera, és akkor azzal fényképeztek. Now, I'm not personally saying it was a fake. Nem mondom személyesen, hogy ez csalás volt. I would never say that. Nem mondanám sose. But on nationwide TV last year in the USA, they got the German scientist who made the cameras. De az amerikai nemzeti televízióban tavaly, mikor volt ez a műsor, akkor megkeresték azokat a német tudósokat, akik a kamerát készítették. And you know what he said? És tudjátok, hogy mit mondott az a tudós? Nationwide television, prime time. Mit mondott főműsor időben a nemzeti televízióban? He said, I know those cameras. I made them. Azt mondja, hogy én ismerem azokat a kamerákat, én készítettem It was őket. impossible for them to take such pictures. Lehetetlen, hogy ilyen képeket lehetett készíteni velük. I mean, I'm not saying that the moon landing was a hoax now. Persze én nem állítom azt, hogy a Holdra szállás az csalás volt. I'm just quoting the guy who made the camera. Csak azt a fickót idézem, aki a fényképezőgépet csinálta. Then, you know, the TV networks in America have so much money. Persze ezeknek az amerikai tévéhálózatoknak nagyon sok pénzük van. There's this top secret Air Force base in Arizona. Van Arizonában ez a szuper titkos légibázis. And it's rumored that this is where all the alien aircrafts are stored. És mindig az a pletyka járja, hogy ott tárolják ezeket a földön kívüli űrhajókat. At least everyone knows this is where they develop airplanes like the stealth bomber and things like that. Vagy legalább mindenki tudja, hogy ott fejlesztették ki a lopakodó bombázót és más egyéb ilyen járműveket. So, you know, our Srila Prabhupada, who presented Srimad Bhagavatam to the Western world, he sometimes would say, well, I think this moon landing was staged in the desert of Arizona. És akkor a mi Srila Prabhupádánk, ő biztos hallottátok, hogy azt mondta, hogy én azt gondolom, hogy ez a Holdra szállás, ezt ott az arizonai sivatagban rendezték meg. He said this in the early 70s. Ez a 70-es évek elején mondta ezt. Of course, we don't know if we should accept that just because we're Hare Krishnas. You know. Nem tudom, hogy nekünk ezt el kell fogadni csak azért, mert Hare Krishnások vagyunk. Little too much for us. Lenne, nem? Túlzás. We don't want people to think that we're crazy. Nem akarjuk, hogy az emberek azt gondolják, hogy megőrültünk. We don't know what Prabhupada meant when he was talking like this. Nem tudjuk, hogy Prabhupád mire gondolt, amikor ezt mondta. Better not to think about these things too much. Inkább ne gondoljunk túl sokat ezekről a dolgokról. And certainly don't discuss them in public or people will become scared of Krishna consciousness. És főleg ne beszéljünk erről nyilvánosan, mert lehet, hogy az emberek megijednek a Krishna tudattól. Right? Some of you would be a little afraid when you hear these things, right? Lehet, hogy köztetek is néhányan megriadnak, mikor ezeket a dolgokat hallják. Is this some kind of crackpot sect that I'm joining? Ez valami elvetemült szekta, amihez most csatlakoztam? Everyone knows they went to the moon. Mindenki tudja, hogy jártak a Holdon. So, sometimes Prabhupada, and casually speaking, he would say, I think it was all staged in Arizona. Néha Prabhupád csak így magánbeszélgetésben azt mondta, hogy szerintem ezt Arizonában rendezték meg. I don't know what to think about that. Nem tudom, hogy mit gondoljak erről. Saját magam. But I'll tell you what this big network in the USA, you know, capitalism with all the money did. De elmondom nektek, hogy mit csinált ez a nagy tévéhálózat Amerikában, a nagy kapitalisták a sok pénzzel.
First, they got some movie directors from Hollywood. Először is elhívtak néhány filmrendezőt Hollywoodból, And the movie directors just told them that, look, give me a big enough budget, I could fake it. és akkor azt mondta a rendező, hogy ha elég pénzt adsz nekem, akkor meg tudom hamisítani az egész filmet. No problem. Nem probléma. Just give me enough money to make the movie, I can fake a moon landing. Elég pénzt adsz nekem, akkor meg tudom hamisítani holdra szállást, meg tudom csinálni a filmet. All right. So you know what the pictures of the moon look like. Tudjátok, hogy hogy néznek ki ezek a képek a holdról. So now no one in the USA can get near this secret Air Force base called Area 51. És senki nem mehet Amerikában közel ehhez az 51-es zónához, ahol van ez a légibázis. You can't, if you get near it, there's signs all around saying, come any closer, we can kill you. És hogyha közelebb mész, akkor mindenhol körbe táblák vannak kitéve, hogyha közelebb jössz, akkor megölhetünk. You can't fly over it. As soon as you get near, fighter planes will come and shoot you down. És nem is repülhetsz át fölöttem, mert hogyha közelébe érsz, akkor azonnal jönnek a vadászgépek és lelőnek. No one knows what goes on there. Senki nem tudja, hogy mi történik ott. So, capitalism always has a way. A kapitalizmusnak mindig van egy módszere. What did the TV network do? Mit csinált a tévéhálózat? They took lots of money and they went to Russia. Sok pénzt szereztek és elmentek Oroszországba. Because you know, in Russia, the government and the military have all become chaotic. Mert tudjátok, hogy Oroszországban a kormány és a katonai, a hadsereg azok mind káoszban vannak. So they said to the Russians, if we pay you enough money, will you give us secret spy satellite pictures you have of Area 51 in the USA? És akkor azt mondták az oroszoknak, hogy ha elég pénzt adunk nektek, akkor rendelkezésünkre tudtok-e bocsátani olyan titkos kémműholdakról készített fotókat, amelyek az 51-es zónáról készültek? Russians said, sure, pay us enough, and we don't care about this stuff anymore. Az oroszok azt mondták, hogy ha természetesen eleget fizettek, nyugodtan odaadjuk, nem érdekel úgyse bennünket az egész. Everything's on sale in this country. Ebben az országban minden eladó. Businesses, military secrets, atom bombs, whatever you want, you can buy. Az iparágakat, a katonai titkokat, az atombombákat, bármit vehetsz, amit akarsz. So then, they showed this picture on nationwide TV in USA. És akkor ezt a képet, amit vettek tőlük, azt bemutatták a nemzeti televízióban Amerikában. On one half of the TV screen, they showed the moon pictures of what the surface of the moon looks like according to what the pictures the astronauts took. Az egyik felén a képernyőnek ott voltak azok a képek, amiket az űrhajósok készítettek állítólag, amilyen a holdnak a felszíne kell, hogy legyen. On the other half of the screen, they showed pictures of Area 51 in Arizona that they got from the Russians. És a képernyőnek a másik oldalon pedig azokat a képeket mutatták, amelyek az 51-es körzetről készültek Arizonában, amiket az oroszoktól szereztek. You couldn't see the difference. Észre se lehetett venni a különbséget. So I'm not saying the moon landing was a hoax. Én nem állítom azt, hogy a holdra szállás az hazugság. So, once again, Srimad Bhagavatam is putting you in the forefront of the latest advances in human knowledge. Tehát még egyszer aláhúzom azt, hogy a Srimad Bhagavatam az a modern tudományos fejlődésnek a csúcsára viszi az embert. Our devotees are on the brink of very exciting times. A mi baktáink nagyon izgalmas idők előtt állnak. So in this book that I've presented, I give not only knowledge of ancient India, but I also give the contemporary information to show that the Bhagavatam is not so strange as you may think. Ebben a könyvben, amit összeállítottam, itt nem csak az ősi információt adom a védikus tudástól, hanem modern információt is, ami megmutathatja azt, hogy a Bhagavatam az nem olyan furcsa, mint amit Most people gondoljuk. don't know these things. Legtöbb ember nem tud ezekről. But I got all these world-renowned experts who say the most, who say things that just totally devastate your understanding. De összegyűjtöttem mindezeket a világ szaktekintélyeket, akik olyan dolgokat mondanak, ami teljesen
felborítja az ember megértését. Just like this professor of psychiatry from Harvard University who started out being skeptical about alien abductions and now is completely convinced through his scientific studies. Mint ez a pszichiátria professzor a Harvard Egyetemről, aki azzal kezdte, hogy szkeptikus volt a földön kívüli elrablásokkal kapcsolatban, és most pedig meg van győződve erről a tanulmányai alapján. What are you going to say when people like with that kind of qualifications come out with such statements? Mit fogtok mondani arra, amikor ilyen képesítéssel rendelkező személyek ilyen állításokkal hozakodnak elő? What would you say if Edgar Mitchell, the astronaut, PhD, military hero, would come to Hungary and say what he's saying now to the news media? Mit tennétek akkor, hogyha Edgar Mitchell, ez az űrhajós PhD professzor és katonai hős eljönne Magyarországra és elmondaná azokat a dolgokat, amikről a médiában is beszámol? You would listen to him. Őrá biztos hallgatnátok. But why don't we listen to Shukadev Goswami or Pritchett Maharaj and Srimad Bhagavatam? De akkor miért nem hallgatunk Shukadev Goswamira, Pariksit Maharajra és a Srimad Bhagavatamra? So there'll be very exciting times ahead for the devotees of Srimad Bhagavatam. Nagyon izgalmas idők állnak előttünk a Srimad Bhagavatam baktái előtt. So I hope that the devotees in Hungary are prepared for these exciting times in the field of knowledge. Remélem a magyar bakták készen állnak ezekre az izgalmas időkre a tudás területén. Traditional Western knowledge is breaking down now. A hagyományos nyugati tudás az törik össze most. People's faith in the government will crash when this information about aliens comes out. Az embereknek a hite a kormányban meg fog semmisülni, amikor a földön kívüliekről szóló információ napvilágot lát. How will the traditional religions cope with this? Hogy fognak viszonyulni ehhez? Not possible. Lehetetlen. But the Krishna conscious devotees will be well equipped for the future. De a Krishna tudatos bakták jól fel vannak szerelkezve a jövőre nézve. All right. Are we running out of time? Rendben van, most már azt hiszem letelt az idő. Or should I take more questions? Vagy még kérdezhetnek? Szeretnék hallani arról, hogy van-e valami általános okalmak, hogy a tudás visszatartják ezek az emberek, vagy pedig átérnek felette, és nem vesznek a tudomásról, hogy mi oka, általános oka. Is there some general purpose or reason why these people hold back the knowledge that they have, or do they just ignore it? Which people? Milyen emberek? Igazából most arra gondolok, hogy sokféle területet érintettünk, és mindegynek egy picit úgy tűnik, hogy más az oka, ami miatt, más az érdek, ami miatt elhallgatják. És So, we have touched upon different areas of knowledge, and it looks like in every area there's a specific reason why they hide this knowledge. Because people are afraid for their position. If the current understanding of knowledge is shown to be wrong, then you lose your job. Azért, mert az emberek féltik a pozíciójukat. Hogyha be van bizonyítva, hogy a tudás jelenlegi megértése helytelen, akkor elveszítik a munkájukat. You know, university professors and scientists are also human beings. Az egyetemi professzorok és a tudósok is emberi lények. They have a vested interest in keeping certain understandings because they are known as experts in those understandings. És nagyon erős érdekük fűződik ahhoz, hogy bizonyos véleményt képviseljenek, mert ők számítanak szaktekintélynek azon a területen. In one city, what is it, Eger, where I did a university program with 200 students. Egyik városban, Egerben most a héten tartottam egy egyetemi programot, 200 diák vett rajta részt. I put one quotation from one of the fathers of modern physics, Max Planck, on the blackboard. Felirattam a táblára egy idézetet a modern fizika egyik atyától, Max Plancktól. He said that new truths in science don't triumph because one group admits they were wrong and that the other group is right. És ő azt mondja, hogy akik semleges álláspontot képviselnek a tudományban, azok nem győzedelmeskednek, mert az egyik csoport mindig elismeri, hogy hibázott, a másik pedig, hogy igaza van. That's what the public thinks. Ezért vannak a nyilvános It dolgok. doesn't happen like that. Nem így történik. The new scientific truths triumph when the guys who believe the old ways die. Az új tudományos
elméletek akkor győzedelmeskednek, amikor azok az illetők, akik a régi dolgokban hittek, meghalnak. When the old scientists die, the old ways can die with them. Mikor az öreg tudósok meghalnak, akkor az régi elképzelések is meghalnak velük együtt. So this is a quotation from Max Planck, who is revered as one of the fathers of modern physics. Ez Max Plancktól egy idézet, akit a modern fizika egyik atyjaként ismernek. People have a vested interest in just keeping things the way they are to preserve your sense gratification. Az embereknek nagyon erős érdekük fűződik ahhoz, hogy csak úgy tartsák a dolgokat, ahogy vannak, mert így meg tudják védeni az érzékkielégítést. Just like Edgar Mitchell, he's saying that his military friends, he's friends with them all, they feel bad that they're covering all this information up, but they don't want to make the people panic, so they're trying to keep it secret as long as possible. Mint ahogy Edgar Mitchell is mondta, hogy a barátai rosszul érzik magukat azért, hogy titokban tartják ezt az információt, de ugyanakkor nem is akarják nyilvánosságra hozni, mert attól félnek, hogy az emberek pánikba esnek. Because when it comes out, the people will start questioning everything. Mert hogyha ez kijön, akkor az emberek mindent meg fognak kérdőjelezni. And that's not good for business. És ez meg nem jó az üzlet számára. Yeah. People will stop buying all the consumer products and they'll start asking too many questions. Ha az emberek abba hagyják a különböző fogyasztási cikkek vásárlását, és túl sok kérdést fognak feltenni. You want the people to buy, you don't want them to inquire. Azt akarod, hogy az emberek vásároljanak, és ne az, hogy kérdezősködjenek. You can join the EU and more attention on buying, not inquiring. Csatlakozhatok az Európai Unióhoz, és akkor több figyelmet fordíthatok a vásárlásra, és nem a kérdezősködésre. That is the religion of today. Consume and do not think. Ez a mai kornak a vallása, hogy fogyasz és ne gondolkodj. If people's minds are disturbed, they will not purchase. Hogyha az embereknek zavart az elméje, akkor nem fognak vásárolni. And those who control want the people to work and consume. És azok, akik uralmon vannak, ők azt akarják, hogy az emberek dolgozzanak és vásároljanak. If there's too many disturbing informations around, then the people they can't fix their minds on purchasing products. Hogyha túl sok zavaró információ van, akkor az emberek nem tudják az áruk vásárlására rögzíteni az elméjüket. These are the simple facts of material life. Ezek az anyagi életnek az egyszerű tényei. So in order to keep the people tranquil, this information is hidden. Ezért, hogy az embereket nyugodtan tartsák, ezt az információt elrejtik. It doesn't matter whether you join the EU or not. That's not the point. Don't get me wrong. Persze nem számít, hogy csatlakoztok-e az Európai Unióhoz, vagy nem, ne értsetek félre. One way or another, someone's going to want that you buy and not think. Így vagy úgy, de valaki azt fogja akarni, hogy vásárolj és ne gondolkodj. We're not so concerned with these politics. Nem annyira érdekel bennünket a politika. We're reaching underneath to get the underlying principles. Hanem annak a mélyére nyúlunk, hogy a mögöttes elveket megtaláljuk. Society today trains people not to think. A mai társadalom arra neveli az embereket, hogy ne gondolkodjanak. Therefore, I'm quoting the greatest authorities in the world, but you will not find this information in newspapers. Ezért a legnagyobb autoritásokat idézem, vagy szaktekintélyeket a világról, de nem fogod ezt az információt az újságokban megtalálni. You know where I found Edgar Mitchell's quotations? Tudjátok, hogy Edgar Mitchellnek az idézeteire hol bukkantam rá? In England, but they won't print it in the USA. Angliában voltak ott, de Amerikában nem akarták kinyomtatni őket. Unbelievable, isn't it? Ez hihetetlen, nem? So you think about these things. Gondolkozzatok ezeken a dolgokon. It was on the front page of the Sunday Times in London. Londonban a Sunday Times-nak a címoldalán volt ez a cikk. You look for it in the American papers, you won't find it. De amerikai újságokban sehol nem találsz rá. So you think for yourself what this means. Ezt meg elgondolhatjátok magatokban, hogy ez mit jelent. All right. It's getting a little late, yeah? Kezd kicsit késő lenni. We should. Most már abba kell hagynunk.
No more questions? Nincs több kérdés. I can tell you so many things. Sok dolgot mesélhetnék meg. So I've documented these things in my book very thoroughly because people will always say, "Oh, I don't believe that." Ezeket a dolgokat nagyon alaposan dokumentáltam a könyvemben, mert az emberek azt mondják mindig, hogy én ebben nem hiszek. Nem hiszem el. I've done this so that people will be able to approach Srimad Bhagavatam with a humble mind. Azért tettem ezt, hogy az emberek alázatos elmével megközelíthessék a Srimad Bhagavatamot. I have not read to you the full quotations that I have here. Nem olvastam el a teljes idézeteket, amik itt vannak. It'll take too long. Túl sok időbe kerülne. How many of you remember General MacArthur? Hányan emlékeznek General? MacArthur. MacArthur generálisra hányan emlékeznek? Anyone? And he's a great American military hero. Nagyon híres amerikai katonai hős. He's the one who conquered Japan Ő volt az, aki Japánt in World legyőzte. War II. Második világháborúban elfoglalta. He's one of the American gods. Az egyik amerikai isten. Hero. He's probably the greatest World War II hero for the USA. Valószínűleg Amerikának a legnagyobb második világháborús hőse. I have quotation from him in this book. És ebben a könyvben van tőle is idézet. You know what he said in the early 1950s? Tudjátok, mit mondott az 1950-es évek elején? The next battle is interplanetary. Azt mondta, hogy a következő harc az bolygóközi lesz. There are people threatening the Earth planet who are not human beings. Olyan emberek fenyegetik a Földet, akik nem emberi lények. Now you're going to say he's a crackpot? Akkor azt fogjátok gondolni, hogy ő is őrült. He's the greatest American general of the 20th century. A 20. század legnagyobb amerikai tábornoka. So I have this information. Az információ ez itt van. All from reputable sources. Mind tiszteletre méltó forrásokból. No tabloids. Nem pedig bulvárlapokból. So it was a very interesting book for me to write. Nagyon érdekes volt ennek a könyvnek a megírása. Because I wanted to establish the glories of Srimad Bhagavatam. Mert azt akartam, hogy meg legyen alapozva Srimad Bhagavatam dicsősége. So that the devotees could relish Srimad Bhagavatam in peace and not feel that they were reading something so strange. Hogy a bakták békében tudják megízlelni a Srimad Bhagavatamot, és ne azt érezzék, hogy valami nagyon furcsát olvasnak. All right? Well, thank you very much for your kind attention. Köszönöm szépen a figyelmeteket. It's a hard subject for me to speak on. Nehéz téma volt erről beszélni. But I hope I gave you some insights that will help you. De remélem, hogy adtam valami elképzelést, ami segít. Personally, I'd rather speak on Krishna Lila, Gaur Lila. Személyesen szívesebben beszélnék Krishna Líláról, vagy Góra Líláról. But this is also necessary to ease the devotees' doubts. De ez is szükséges azért, hogy a baktáknak a kétségei lecsökkenjenek. So many devotees have told me that when they gave this book to their parents were amazed. I see what you're doing is not so strange at all. I didn't know all these things. És akkor sok bakta mondta, hogy mikor a szüleinek odaadta ezt a könyvet, akkor a szülők elcsodálkoztak, mondták, hogy most már látom, hogy nem is olyan furcsa ez a dolog, amit csinálsz, én nem is tudtam ezekről. So, if it helps people to approach Krishna consciousness with a peaceful mind, then I don't mind doing that service. Hogyha segít az embereknek, hogy békés elmével megközelítsék a Krishna tudatot, akkor nem bánom ezt a szolgálatot elvégezni. All right. Hare Krishna.